Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakat, mi újság náluk, mit lehet róluk tudni, hogyan alakul a kapcsolatuk, egyáltalán most hol tart, milyen irányba halad, mit gondolnak egymásról, hogyan éreznek egymás iránt. Szóval a lelkitársakról kérdezünk. Mi újság ezekkel a lelkitársakkal, mit lehet róluk tudni, lássuk, mi a helyzet velük. Elfelejtettem mondani, hogy nálam a lelkitársak, az lehet férfi-nő, bármilyen nemű, bármilyen kombinációban, szülő-gyermek, párkapcsolat, szóval munkatársi kapcsolat, bármi, tehát a lelkitárs az én értelmezésem szerint azért jönnek az életünkbe, hogy segítsenek számunkra, és nem mindig az a segítség, amikor aranyosak és kedvesek velünk, nagyon sokszor az is segítség, ha éppen fájdalmat okoznak, és ezt utólag mondom, mert amikor benne voltam, és a fájdalmat okozó lelkitársal volt éppen feladatom, akkor nekem sem volt ez kellemes, de utólag rájöttem, hogy bizony ő nagyon sok mindent tanított nekem akkor, ami nélkül utána nem lettem volna képes mondjuk egy másik feladatot, vagy egy élethelyzetet elviselni. És itt azt látom, hogy a női fél, tehát aki a ti értelmezésekben a női felet jelenti, az ő részéről vannak ilyen magába mélyedős felismerések, mondjuk így, amelyek nem biztos, hogy kellemesek a számára. Lehetséges, hogy ő él meg olyan szituációt, amiről az előbb beszéltem, hogy nem túl kellemes. Lehet, hogy ő éli meg azt, hogy valami ilyen módon kiüresedett az élete, vagy anyagilag, vagy úgy általában véve érzelmileg, és ez rányomja a bélyegét erre a kapcsolatra is, na de akkor hogyan nyomja rá, mert hogy nagyon erős benne ez a probléma jelenleg, úgyhogy a hamisságra kérnék szépen, hogy hogyan nyomja rá, mi ez a hamisság itt, mit tudhatunk meg róla. Úgy tűnik, hogy a vágyai megvalósulásának útjában rengeteg akadály van, rengeteg teher van, és olyan, mintha ezek az akadály és ez a teher, az tulajdonképpen az élet útjának a része lenne. Tehát olyan, mintha ez így meg lett volna előre írva, hogy ezen bizony keresztül kell menni, úgyhogy láthatóan nem azért beszéltem az elején hogy fájdalmakat is tudnak okozni, illetve azzal segítenek nekünk a lelkitársak, mert itt ezek a lapok pont erről beszélnek, hogy amiatt van ilyen nagy lelkiválságban a női lappal jelzett személy, mert nincs összhangban a vágya a valósággal, vagy éppen ő érzi így, hogy az ő vágyai azok nem teljesülhetnek, és állandóan és újra akadályba ütköznek. Na, és akkor ilyenkor van az, hogy amikor újra és újra akadályba ütközik, akkor egyrészt nekiállunk, és akkor itt magunkban küzdünk, vagy másokkal. Elkezdünk ugye szemrehányásokat tenni, meg elvárásokat megfogalmazni másokkal szemben, ahelyett, hogy ilyenkor ráébrednénk, hogy például, ha ez már ismétlődik ez a helyzet, akkor az azt jelenti, hogy valamit az előzőből nem tanultunk meg. És
minden esetben azt jelenti, tehát hogyha most azt éled meg, hogy ez a kapcsolat, vagy ez a szituáció, ez már egyszer megtörtént veled, vagy hasonló, vagy például a másik fél úgy viselkedik veled már megint, akkor az azt jelenti, hogy neked abból meg kell tanulni valamit, és ez most, ez például a vágyaid útjában áll, ez akadályként ott van jelen, és hát ez mondjuk nem örülsz neki, de akkor a kevés pénzre kérek, hogy nem örülsz ennek. Az mit jelent a kevés pénz? Ez eltávolíthat téged a reményeitől, azoktól, ez a hozzáállás lemondásra késztethet. Például az, hogy amikor másodszor vagy harmadszor is előfordul ugyanaz a helyzet, hogy ugyanúgy palira vesz mondjuk egy másik személy, vagy ugyanúgy irítséget tapasztalsz, akkor azt élheted meg, hogy úgy látszik, hogy engem máshol üldöz a sors, és én nekem mindig ilyenek jutnak ki, és hogy te valaha normális, szép kapcsolatod legyen, vagy normális, szép munkád legyen, akkor erről már le is mondasz. Na itt ezt mutatják a lapok, hogy ilyen jellegű értékválságban van ez a személy, és ilyen jellegű kiüresedést élő meg. Tehát, hogy sokat szóra ismétlődik, akkor biztos, hogy én nekem már ezzel nem is fog változni, és meg sem fogalmazódik benned esetleg az, hogy te tudnál ezen változtatni, mert azt gondolod, hogy a sors hozza, és igazad van, valóban a sors hozza, de nem azért, mert ez megváltoztathatatlan, hanem azért, mert arra kér, hogy kérlek, változtassál már egy kicsit, vagy figyeld már meg, hogy mi történik, és akkor te mit csináltál ott akkor, vagy mondtad-e a másiknak azt, hogy bocsi, de velem ezt te nem teheted meg. Tehát, hogy ilyenekre akar felhívni az élet. Mert például ez a határ meghúzás, hogy amikor azt mondjuk, hogy bocsi, te ezt velem nem teheted meg, és akkor bármennyire fáj is, és bármennyire szeretlek is, úgyhogy lehet kívül kerülni az életemen, és példának mondtam, hogy lehetséges ilyen is, amire fel akarják hívni a figyelmünket. Na és a féltékenységre kérnék szépen, mert itt a félelemből ezt is érzékelem. Néhány esetben azért is lehet ez a határmeghúzás hiánya, vagy ez az állapot, ami beletörődős állapot, mert olyan félelmeitek lehetnek, hogy azt titeket valami anyagilag nehéz helyzetbe hozna, hogyha ti azt szóvá tennétek munkatársnál, vagy bármi egy párkapcsolatban például, vagy néhányan azt érezhetik, hogy ők anyagilag is felelősek egy másik személyért. Nem. Mindenki magáért felelős, és talán ez az, ami másik dolog, amit fel kellene ismerni, amit célszerű lenne felismerni, ahhoz, hogy a kapcsolat változzon. És mivel itt a kapcsolat jellegére utaltam, vagyis arra kérdeztem rá, ezért arra utal ez amit itt látunk, hogy bizony ebben a kapcsolatban lehetséges, hogy a férfi személyjelölővel jelölt személy az ezt az állapotot mondjuk úgy, hogy eltűri, vagy élvezi az előnyeit, és maga nem akar ebbe beavatkozni, és lehetséges, hogy például aki ezt éli meg, amit itt most leírtam, ő neki ezt kellene felismernie, hogy ne ő cipelje egyedül ezt a terhet.
De akkor megnézzük, hogy egyébként ők mit gondolnak egymásról. Kettőt kérnék szépen az, hogy a férfi mit gondol a nőről ebben a lelkitársi kapcsolatban. Kettőt kérnék szépen arra, hogy mit gondol a férfi a nőről. És a nő a férfiról. Hát most egy olyan kapcsolódásra látunk rá, ahol a férfi azt gondolja, hogy ez egy újszerű kapcsolat neki, sok új dolgot lát a nőben, sok különlegességet, aminek meg is kell történnie, tehát hogy ő nekik így találkozni is kellett ahhoz, hogy ezekkel ő szembesüljön. Ugyanakkor a nő részéről meg azt látom, hogy ő meg a kapcsolatból pontosan azt az üresedést, amit ott az előbb leírtam, tehát hogy ő azt látja, vagy a férfiról azt gondolja, hogy ő neki ez a férfi már megint ezt a helyzetet hozta elő. És akkor nézzük meg, hogy mit jelent itt az állandóság a férfi gondolataiban. És a gyermek. Lehetséges, hogy ez egy kezdődő, viszonylag új kapcsolat, vagy egy olyan szakaszában van a kapcsolatuk, amikor a női féllel, vagy a női jelölővel jelölt személy a szokásos módján kezd bele ebbe a kapcsolatba, ráönti minden szerelmét, kedvességét a másik félre, és a másik fél ezt úgy érzékeli, ezért úgy gondol rá, hogy ez a nő beteljesíti minden vágyát, kívánságát, olyan új dolgokat mutat meg neki, ami tökéletes az ő számára, tehát a férfival jelölt személy úgy éli meg, vagy úgy gondol a párjára, hogy ez a személy számára a tökéletes. Miközben a nő azt éli meg, hogy ez az ember, ez már megint ugyanolyan, mint a másik volt, már megint nem értékeli kellően az ő csodálatos dolgait, a kedvességét, az aranyosságát, és mi lenne, hogyha tovább lépnénk. Tehát hogy már úgy értem, hogy nem annyira új ez a kapcsolat, tehát nem mostani kezdődés, hanem még nem ford ki. És itt pontosan ez az ellentmondás mutatja nekem azt, hogy ami alátámasztja a kapcsolat jellegére az előbb kiírt dolgokat, hogy az egyik úgy éli meg, hogy csodálatos, a másik meg úgy éli meg, hogy szörnyű. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen. És az utazásra. Amit mondtam az előbb, hogy tehát ez ugyanolyan az értékesség szempontjából ez a másik fél ugyanolyan, mint a többi volt, ugyanolyan, mint az előző volt, ugyanúgy nem értékel engem, és eközben pedig lelkileg őt ez nagyon megviseli, nagyon nagy problémákat él meg magában, és azt gondolja, hogy hogy ő már nem is kap igazi szeretetet. Ez
De valószínűleg a probléma ott van, hogy nem mondja ki, hogy magába folytja ezeket a dolgokat, magában hagyja, tehát, hogy úgy ad a másiknak, hogy közben nem adja a tudtára, hogy ezért ő, hát nem az, hogy cserébe vár, hanem hogy ez nem csak így jár alapon van, hanem hogy ő neki ez egy kezdő lépés, és a másiktól hasonló lépést várna. És ezt nem mondja ki. Ez csak feltételezi. Feltételezi, hogy a másik tudja. De képzeljétek el, hogy mint ahogy az óvodában például megtapasztaltuk azt, hogy már hogy az egyik gyerek tudja, hogy kell fogat mosni, a másik meg nem, mert az egyiknek otthon megmutatták, a másiknak nem. Ugyanígy van a felnőtt életünkben is, hogy nem feltételezhetjük azt, hogy a másik személy a mi kezdeményezésünket úgy értelmezi, ahogyan azt mi gondoljuk, mert hogy ő más tanult meg. Ő másképp élte meg az életét, ő más módon szocializálódott. Az ő szülei például nem szerették egymást, már úgy nem szerették, hogy így látványosan. Ő neki a szeretett nyelve más, mint a tied, vagy mint a női félé, és innentől kezdve teljesen el tudnak egymás mellett beszélni. És itt ezt látom, hogy, vagy ez lehet az egyik probléma, amiért itt a női személy megtestesítőnél újra és újra megjelennek ezek a problémák, hogy ő mindig feltételezi, hogy a párja vagy a társa az tudja, hogy ő mit akar, de nem tudja. Mert ő egy teljesen különálló ember, akinek teljesen más korábbi megélései voltak, más környezetből jön, minden más, és nem szégyen az, hogy elmondjuk, hogy én ilyen kedves is tudok lenni, de annyira örülnék, hogyha én is kapnék ilyen figyelmet, vagy én annyira örülnék, hogyha ezt kapnék, vagy azt kapnék, vagy már lehet arról olvasni például, hogy amikor az ember a évfordulóira készül, akkor úgy finoman célozhat a másik személynek azt, hogy évforduló lesz, és akkor már nagyon várom, és annyira szeretnék egy ilyet vagy olyat kapni. Nem adunk lehetőséget arra, hogy a másik elfelejtse, nem adunk lehetőséget arra, hogy ne tudja. Ha viszont ennek ellenére és ezt így visszaigazolja, hogy jaj, tényleg kedves, ez közeledik, tehát nem az, hogy elmegy a füle mellett, mert mi csak elmondtuk, hanem ő le is reagálja, tehát eljut a tudatáig, és ennek ellenére ő mégsem csinál semmit, na ott akkor a kapcsolaton kell elgondolkodni, hogy akarja ez a másik fél vagy sem. Ha pedig mondjuk megkapjuk azt, akkor ez az első lépés lehet, hogy ne csak egy ilyenfajta ürességet éljünk meg, hogy a másik már megint nem érdeklődik irántunk. És itt ezt látszik ebben a kapcsolatban, aki most az energiája itt van. Látszik az, hogy van itt kettejük között szeretet, nem is kevés, de itt azt hiszem, hogy az egymás iránti viselkedéseket kell megtanulni. Egyrészt a női fél részéről, hogy ne adjon túl sokat, ne idő előtt adjon, a férfi fél részéről pedig az, hogy hát nem csak adok, vagy nem csak kapok, hanem adnom is kell. És itt ugye az adok-kapok egyensúly fontos mind a két részről. Lehet, hogy nekik éppen ezt kell egymástól tanulni, és azt, hogy hogyan nyilvánuljon ez meg. Na de megkérdezzük az érzéseiket, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt kérnék szépen, hogy mit érez a férfi a nő iránt, milyen érzései vannak a férfinak a nő iránt,
és a nő a férfi iránt. Na, milyen érdekes, látjátok, pedig megkevertem, és máshonnan húztam. Itt megint ez a kettősség jön ki, a férfi úgy éli meg, hogy ajándék az, hogy ők találkoztak, csodaszép, nagyon jó dolog, és a nő pedig bele van keseredve ebbe az egészbe. Itt megint csak azt tudnám ragozni, amit az előbb elmondtam a női fél részéről, de ezt én nem szeretném újra és újra elmondani, viszont a férfinál rákérdezek erre az ajándékra, hogy arról mit tudhatunk meg, mi ez az ajándék az őnála, és a találkozásra, a látogatásra is. A férfi azt úgy éli meg, hogy ez a kapcsolat a reményeit, amit titkos reményeit valósítja meg, és őt kirángatta abból a mély depresszióból, amiben ő korábban volt, a találkozás, és ő ezt így éli meg, így ezt érzi a másik személy iránt. A másiknál nőnél kérnék szépen a kevés pénzre. Az utazásra. Ha úgy érzed nőként, hogy ez egy mélyen érző személy, akkor mindenképpen fontos, hogy megtanuljatok kommunikálni, és itt folyamatosan nekem a torokcsakrám az állandóan elzáródott, vagyis azt jelenti, hogy itt nagyon sok mindent kellene megbeszélni őszintén, és a férfinak is kellene beszélni arról, hogy mi az, amit ő érez, meg gondol. Lehet, hogy szokatlan, lehet, hogy nem így élte eddig az életét, de hogyha fontos ez a kapcsolat neki, már pedig úgy látom, hogy fontos ez a kapcsolat mindkettő félnek, akkor mindkettejüknek fontos, akkor meg kell tanulni beszélni egymással, ugyanis ha ők össze szeretnének költözni, például, ha ők szorosabbra akarják fűzni a kapcsolatot, ott is az a lényeg, hogy úgy kezdeni, hogy akkor megbeszéljük az együttélés szabályait. Ott is fontos, hogy én ezt csinálom, te ezt csinálod ott, és akkor lehet tudni, nem várunk a másikra, nem várjuk azt, hogy kitalálja a gondolatunkat, akármennyire is egy húron pendülünk, akármennyire is érzékeli a mi gondolatvilágunkat, és akármennyire is kitalálja, hogy mi mit szeretnénk, még akkor is muszáj megbeszélni, mert ha egy olyan periódusba kerül bármelyik fél, hogy az energiacsere nincs meg a két lélek között, akkor bizony megtörténnek ezek a egymás mellett elcsúszások, és akkor így és akkor megjelennek a kapcsolatban a problémák, aztán az majd halmozódni fog. Tehát, hogyha így le vannak fektetve az alapszabályok, akkor úgy tud működni, és ehhez viszont kommunikációra van szükség. És itt nagyon fontos ebben a kapcsolatban, azt érzem. Most, hogy a kommunikációról beszélek, semmilyen elakadásom nincsen, mármint orok szempontjából. Az előbb meg, amikor a problémákat soroltam fel a női félnél, ott folyamatosan elzáródott, tehát azt jelenti, hogy ezt ő magában tartja, és nem mondja ki. A másik félnek meg eszébe sem jut, hogy ilyen probléma lehet. Tehát látszik itt ebből a kapcsolatban, hogy ennek van jövője, de megnézzük akkor, hogy fog-e történni a következő 1-2 hétben itt bármi, hogyan fog alakulni ez a kapcsolat, a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg erről.
Lehetséges, hogy azok a családi minták, amiket mondjuk gyerekkorban megtanult egyik vagy másik fél, azok talán a vágyak miatt háttérbe szorulnak, és már nem az lesz az elsődleges. Lehetséges, hogy ez nem fog könnyen menni, mégis azt gondolom, hogy megvan az esélye egy új szakasznak, megvan az esélye annak, hogy másképp folytatódjanak a dolgok, mint ahogy eddig mentek. Talán, ha valamelyik fél látja ezt a videót, és akkor megfontolja azokat, amiket elmondtam. Nagyon nagy erő kell hozzá, de mindenképpen azt gondolom, hogy legyél biztos abban, hogy a szükséges erőt mindig megkapjuk. Csak az a bátorság kell, hogy akkor megtegyem az első lépést, és amikor valami ilyen nagy dolgot tervezünk, akkor mindig egy pici lépést gondoljunk ki első lépésként, és az megadja azt a sikerélményt, ami a következő lépéshez kell. Tehát ez egy nagyon hasznos praktika, hogy így jussunk előbbre. És akkor most a hamisságra kérnék szépen, hogy esetleg mi ez a hozott minta, amit változtatni kellene. Hát a távolságtartás, hogy gondolatban éljük meg az életet, és nem mondjuk ki. Lehetséges nagyon sok családban az, hogy locsogunk, fecsegünk a telefonon órákat, és közben a lényeges dolgokat nem mondjuk el. Nem mondjuk el, hogy mit érzünk, nem mondjuk el, hogy éljük meg az életet, nem mondjuk el, mert az nem szokás, mert azt nem, de azt elmondom, hogy a Marcsival ezt beszéltem, meg a Julival ez történt, és a mindenféle, hogy milyen volt a forgalom, meg hogy milyen viszét láttam a tévében, a moziban, a boltban, de arról valójában nem beszélünk, hogy mit érzek én, hogyan élem meg a hétköznapokat, hogy rosszul esik az, hogy reggel nem vár meleg kávé, de meg sem beszéltük, akkor hogyan várna engem meleg kávé például, vagy hogy hétvégén szeretnék tovább aludni, úgyhogy ne keltsenek fel engem x idő előtt, mert hétközben nagyon-nagyon korán kelek, és azt a látszatot akarom élvezni, hogy én addig alhatok, ameddig akarok. Szóval, hogy ezekről beszélni kell, és ilyen jellegű dolgokat, de ez nagyon sok esetben nem történik meg. És itt a lehetőség arra, hogy ebben az új ciklusban, ami a mai nappal indul, a következő 30 évünket meghatározza, és ez lesz a lényeg benne, hogy képesek vagyunk-e más módon viszonyulni, vagy más módon megélni az életet, változtatni bizonyos dolgokon, amelyik nem jól működtek benne, vagy pedig megvárjuk, ameddig megkapjuk az élettől a következő pofont, hogy haló, ébresztő. És itt erről beszéltek itt a lapok, amit az elején is mondtam, hogy lehetőség lesz erre, és szerintem sok esetben meg is történik, de a bosszúságra kérnék szépen még. Bizony. Valószínűleg az mélyen a tudat alatt az azért mindenki tudja, hogyha megtenné ezt a változást, akkor az jó hatással lenne az életére. Tehát nagyon örömtelibbé és kellemesebbé tudna válni. Úgyhogy akik itt vannak és nézik a videót, én csak bátorítani tudok mindenkit, hogy ez megéri, ez a kapcsolat azt, hogy változtassatok rajta, megéri a próbát, mint mondtam, elsőre nem az egész ajtón kitárni sarkig, hanem csak így résnyire, úgy, ahogyan a
farkas akart bekéreckedni a malackáik házába, bedugta a kezét, aztán a lábát okosan, mert hogy meg lehet ezt oldani, mert itt nem farkasok vagytok, csak a módszert lehet ellesni, és az hatásos lehet. És amennyiben a saját kapcsolatotokra vonatkozóak szeretnétek megtudni többet, vagy ezzel kapcsolatosan vannak olyan megérzéseitek, gondolataitok, amiben úgy segíthetnék, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Oda tudtok írni, vagy jelentkezni egyéni konzultációra. Most jeleztem, hogy elkezdtem a családi karmaoldást is, mint energetikai kezelést, ahol a égi támogatással igyekszem kideríteni azt, hogy mi okoz bizonyos blokkokat az emberekben. Én, mint közvetítő veszek részt ebben, és az égi segítőm az, aki vezet bennünket, és végig megyünk a család a generációs vonalon, és nagyon sok esetben akár a hetedik ziglen is, és ott kiderülhetnek olyan dolgok, hogy amik nagy hatással vannak az életünkben. Például itt, amit elmondtam, az, hogy miért nem beszélünk arról, hogy mi a jó nekem, és mi a jó a másiknak, vagy számtalan ilyen dolgot láttam már, vagy találkoztam, hogy mennyi minden akadályoz bennünket az értékek elfogadásában, a szeretet elfogadásában, de például a hitünk megélésében is nagyon-nagyon furcsa dolgok történtek a múltban, amik nem lettek feldolgozva, és generációkon át örökítve lettek, mintákban is, akár még sejtekben is, és ezeknek a feloldását hasonlóan például egy családállításhoz, azt csak itt én vagyok a közvetítő, és nem lép be senki más abba a térbe, ahol ezek az információk vannak, és akkor erről is van leírása, vagyis egy link a leírásban, amiről többet olvashattok, és kérhetitek, mint ahogy az is szerepel, hogy a rezgésszínnövelésre általam több mint egy évtizede használt eszközt, illetve eljárást osztom meg. Arra is lehet jelentkezni, az is ott van a linkben, úgyhogy nagyon szívesen segítek mindenkinek, aki szeretne változást az életében, aki szeretné, hogy ezek a dolgok jól alakuljanak végre. Úgyhogy mindenkinek kívánok ehhez sok erőt, és kérlek írjátok meg a kommentben azt, hogy hogyan gondolkodtok erről, mit gondoltok, amit elmondtam, ti érkeztetek már ilyen ismétlődő szituációkba, vagy nem, vagy felismertetek-e valami hasonlóságot, ezt hálásan köszönöm, hogyha megosztjátok, és akkor a lájkot és a feliratkozást is köszönöm, és addig pedig, hogy amíg személyesen is beszélünk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!